Sziasztok! Ebben a videóban megosztom veletek, hogyan sikerült természetes módon minden műtéti beavatkozás nélkül megszabadulnom a hátamon lévő lipómától. Tudom, hogy nagyon sokan küzdenek ezzel a problémával, és szeretnék azoknak segíteni, akik esetleg hasonló helyzetben vannak. Viszont először tisztázzuk, mi is az a lipóma. A lipóma egy jóindulatú daganat, ami zsírszövetekből keletkezik. A bőr alatt található, és lassan növekedhet az évek során, akár 10 cm-esre is. A test bármelyik részén megjelenhetnek, de leggyakrabban a vállakon, háton, karokon, illetve a has környékén fordulhatnak elő. A lipómák általában nem okoznak fájdalmat, ha viszont nagyobb méretet öltenek, mint az én esetemben is, akkor fájdalmat is kiválthatnak. Orvosok, szakemberek, holisztikus terapeuták, természetgyógyászok mind-mind más véleményen vannak azzal kapcsolatban, mi is a lipóma kialakulásának a pontos oka. Sok esetben öröklődési tényezők játszhatnak közre, ezen kívül májbetegség, például zsírmáj vagy metabolikus szindróma, glükózintolerancia, inzulinrezisztencia, leptinrezisztencia és az ezekkel járó hormonális kilengések nagyban közrejátszanak a lipómák kialakulásához. Ezen kívül például sérülések is okozhatják, például ha megütöttük magunkat az adott területen, akkor ott később kialakulhat lipóma. Amikor több mint 5 évvel ezelőtt egy apró duzzanat jelent meg a hátamon, igazából nem tulajdonítottam neki nagy jelentőséget, eleinte nem is okozott semmilyen fájdalmat, és szinte észre sem lehetett venni. A szülés utáni évek alatt viszont ebből a kis duzzanatból egy jó pár centiméteres lipóma lett, ami már olykor fájdalmat is okozott, főleg amikor hanyat feküdtem, elég kellemetlen érzés volt. Szülés után a nők testileg és lelkileg is egy roppant megterhelő időszakon mennek keresztül. A kialvatlanság ugye mindennapossá válik, ebben az időszakban a teljes figyelmünk a babára összpontosul, miközben magunkat gyakran háttérbe szorítjuk, és saját szükségleteink másodlagossá válnak. Az ösztrogén és progeszteron szint hirtelen lecsökken, ami hatással lehet ugye a hangulatunkra, az energiaszintünkre és az általános közérzetünkre is. A kortizol, a stresszhormon szint pedig gyakran megemelkedik, ugye a kialvatlanság, a fáradtság, a folyamatos készenléti állapot miatt. Én azt vettem észre egyébként, hogy ebben az időszakban kezdett el lassan-lassan növekedni a lipóma a hátamon. Az első 1-2 évben nagyon-nagyon lassan növekedett, majd a harmadik év végére hirtelen nagyon megnőtt. Úgy éreztem, hogy a testem próbál megszabadulni a felgyülemlett méreganyagoktól, de a kimerültség, illetve a hormonális egyensúlytalanság miatt nem tudott hatékonyan méregteleníteni. Ebben az időszakban szinte alig tornáztam, az étkezéseim felborultak, volt, hogy alig ettem valamit, volt, hogy túl sokat ettem egyszerre, nem ittam elegendő folyadékot, szóval igazából borult minden. Sokan döntenek a sebészeti eltávolítás mellett, amivel semmi probléma nincsen, viszont én más utat kerestem, inkább a probléma gyökerét akartam megtalálni. Én hiszem azt, hogy a szervezetünk értünk dolgozik, és nem ellenünk. Mint gyógyító diéta szakértő és holisztikus egészség- és táplálkozási tanácsadó tudtam, hogy a testem képes meggyógyítani önmagát, ha megteremtem a megfelelő körülményeket, illetve feltételeket a számára. Értem ez alatt, hogy a testünk képes meggyógyítani önmagát, ha megkapja a megfelelő tápanyagokat, illetve körülményeket. Én csak egyszerűen támogattam ezt a folyamatot, és nem pedig harcoltam ellene. Ma meg szeretném osztani veletek a tapasztalataimat, illetve azokat a lépéseket, amelyek segítettek, hogy a testem visszaálljon az egyensúlyi állapotába, és magától megszabaduljon ettől a problémától. Én mindig arra törekszem, hogy ne csak a tüneteket kezeljem, hanem a probléma okát tárjam fel. A testünk rendkívül intelligens, és ha megteremtjük számára a megfelelő környezetet, akkor képes lesz saját magát gyógyítania. Én az egészséges életmód híve vagyok, és eltekintve a szülés utáni 2-2,5 évtől rendszeresen végzek lébölgykúrákat, rövidebb, hosszabb ideig, évente 2-3-szor méregtelenítem a májamat, a veséket, az epét, rendszeresen fogyasztok élő ételeket, amik tele vannak enzimekkel, ásványi anyagokkal,
antioxidánsokkal, fermentált ételeket is nagyon-nagyon szeretem beépíteni az étkezéseimbe. Hiszek a gyógynövények csodálatos erejében, úgyhogy nekem a szekrényem tele van velük. Én kifejezetten a nyirokrendszert céloztam meg, hogy megszabaduljak a lipómától a hátamon. A nyirokrendszer a testünk egyik legfontosabb méregtelenítő rendszere. A fő feladata a sejtek közötti folyadék, a nyirok összegyűjtése, szűrése és visszajuttatása a véráramba. Emellett segít a fertőzések leküzdésében is, mivel a nyirokcsomók megszűrik a káros anyagokat és a mikroorganizmusokat. A nyirokrendszer nem rendelkezik saját pumpáló mechanizmussal, így például mozgással nagyban támogatjuk a sejtek közötti folyadékok megfelelő áramlását. Ha a nyirokrendszer lelassul és a nyirokszervek nem működnek rendesen, akkor a méreganyagok nem tudnak megfelelően távozni a szervezetünkből, és visszakerülnek a véráramba, majd a gyengébb szervekben lerakódnak. Elkezdtem első körben egy 3 napos méregtelenítő programot, amely a felhalmozódott nyákot célozta meg a testemben. Erre például az alma frissen kifacsart leve az egyik legalkalmasabb. Ebben az időszakban csak frissen facsart leveket fogyasztottam, miközben a máj és az epehólyag tisztítását is elvégeztem, illetve alkalmaztam alternatív terápiákat is, mint például a különböző típusú beöntések, infraszauna, száraz kefés masszázs, illetve a ricinos olajpakolás. Ezen kívül rengeteg tisztított vizet is fogyasztottam, mivel a hidratálás az kulcsfontosságú volt ezekben a napokban. A kávéról ekkorra már teljesen lemondtam, tudnélik a kávé rendkívül rossz hatással van a mellékvesékre, és bár nagyon-nagyon szerettem, rá kellett jönnöm, hogy nem tesz túl jót a testemnek. A 3 napos tisztítókúra után egy 6 hetes programot állítottam össze magamnak, amiben még több fermentált ételt, tengeri algát, tengeri mohát, csírákat és búzalevet is beépítettem az étrendembe. Ezen kívül minden nap frissen préselt leveket ittam, ami segített a testem további méregtelenítésében. Nagyon sok kifejezetten a nyirokrendszer támogató gyógynövényformulát, illetve tinktúrát is fogyasztottam. Ezen kívül a nehéz fémek kiméregtelenítésére is nagy hangsúlyt fektettem. Chlorellát, illetve spirulinát kevertem a turmixaimhoz, illetve nagyon sokszor fogyasztottam olyan zöld leveket, amikhez petrezselymet és koriandert is préseltem. Ez mind-mind hozzájárult ahhoz, hogy megteremtsem a testem számára optimális környezetet, és a gyógyulás jött is magától. Konkrétan 1 hónap alatt a lipómám teljesen eltűnt, nem volt szükség semmilyen műtéti beavatkozásra. Az egyetlen dolog, amit a testemnek adtam, az eliminációs csatornák megfelelő támogatása volt, hogy a méregtelenítés hatékonyabban működjön. A méregtelenítés egyébként nem könnyű, elszántságot és akaraterőt igényel, de ha tisztában vagyunk a testünk igényeivel, és együtt dolgozunk vele, akkor csodálatos eredményeket érhetünk el. Ha kérdésed lenne a témával kapcsolatban, írd meg nyugodtan kommentben, és szívesen válaszolok. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő videóban.